Menjél a kutya. Jaj, olyan fog. Gyertek el. Gyere, Krisz. Gyertek el. Dávid! Azt el kéne venni onnan azt a ládát. Ah. Egy. Basszhatod, amikor ez csak ez egy. Másik az már csak hónap végén jön. Menj el onnan, Krisz. Hát ez csak az holnap után fog kijönni. Ki mer oda menni, azt elvenni a ládát? Én nem. Azt hiszi, a szivacsot minden dobod rá. Milyen szivacsot, Mara, olyan füst lesz, hogy kijön a dodó. Neked csak azt most robbanna. Akkor repülne a szivacs. Figyeld! Az komoly lesz! Figyeld! Jó! Orrst! Az hogy így? Mit? De... Ne, Krisz, gyere el onnan. Az fel fog égni az egész. Gyerek, rám hallgasson, megbaszlak. Menj, vigyének. Mi? Menj. Dobd ide, Dávid, azt a izét! A izét, csavar húz! Hallod, úgy mászkáljatok, hogy még csak egy gyújtó robbant föl. Fél fog robbanni, az... Nekik vége. Húsvétkor is égetnek a cigányok. Húsvét, egy uszika! Ah.